úgy az Európai Unió terület, az Európai Unióban úgy az ENSZ-re mindenhol támogatni fogja a zsidó államot, illetve a zsidó állam pozitív megítélését. Én a sorosozást ezt nem veszem zsidózásnak, illetve nem vettem egész tegnapig, és több e-mailre hoztam. Azért nem az? Egy pillanat, hogy fejezem be, mindjárt rá fogja miniszter úr, hogy mi történt tegnap. Ajatollától idéztek a Magyar Közszolgálati Televízióban, és most már ez a Soros úr egy gonosz cionistává vált. Azóta jönnek a külföldi megrendelőinktől. Nem ezt a magyar kormány mondta? Nem. A magyar Közszolgálati Televízió, és én arra kérném miniszterelnököt, hogy mennyiben ez nem esik nehezére, hogy a kormány vagy valaki nevében mondja azt, hogy ezek nem mi vagyunk, hanem lehet, hogy egy túlbúzgó hírszerkesztőnek a szüleménye ez, hogy az iráni vezetőre hivatkozva. Nem a kötelességem, hogy bárkit megvédjek a közszektorban, ugye a köztévét sem kötelességem megvédeni, de én ma reggel megnéztem azt a tudósítást, abból világosan kiderül, hogy ezt kimondja. Úgy látszik, hogy a külföldi beszámolók ezt félreértették, hisz azért neki... Azért ott leghatározottabban visszautasítom azt a kísérletet, hogy bennünket bárki, bárhol, bármikor antiszemitizmus alá vagyok. A leghatározottabban visszautasítom. Miniszter úr, és minden magyar honfitársam mennyiben csak kikerült van oda. Én nagyon sokat munkát adok azért, hogy senki ilyet nem mondhasson ránk. Nézze meg, hogy hallgassa meg holnap például a Hallja Lizai, a Kossuth Rádióban elhangzó műsor, ahol a Jeruzsálem Postból idézünk. De ez ma nagyon sok kárt okozott Magyarország imidzsének, tehát én azért kértem, és azért merészkedek ilyet kérni, mert ez nem Magyarország, ez nem a kormány, hanem egy túlbuzgó vagy egy rosszul fogalmazó hírszerkesztő. Ezt viszont valakinek ki kéne mondani. Az előbb elmérasztom, hogy